Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Mi az, amit valójában rugalmasságnak nevezünk? Üdvözöllek a Nettanár csatornán! A mai napon a rugalmasságtan világába merülünk el. Abba a tudományba, amely megmagyarázza, miért nem törik darabokra egy felhőkarcoló a saját súlyától, vagy miért tud visszaugorni egy gumilabda. Maradj velem, és a végén beszéljük ki a komment szekcióban, milyen rejtett erők tartják egyben az anyagi világot. Rugalmasság. Egy olyan szó, amit mindannyian használunk, általában lelkiállapotokra. Légy rugalmas, mondják, amikor kompromisszumra kérnek, de a fizikában ez a szó sokkal konkrétabb jelentéssel bír. A rugalmasság az anyagok azon képessége, hogy külső erő hatására alakot vagy térfogatot változtatnak. Majd, ha ez az erő megszűnik, visszatérnek eredeti formájukba. A kulcsszó visszatérés. Ez különbözteti meg az elasztikus, azaz rugalmas viselkedést a plasztikustól, amelynél a változás maradandó. Képzeld el, hogy meghúzol egy rugót. A kezed mozog, a rugó megnyúlik, de amikor elengeded, azonnal visszauglik. Vagy nyom meg egy szivacsot. Amint elveszed az ujjad, az anyag visszanyeri az alakját. Ezek hétköznapi példák az elasztikus viselkedésre. De nem csak puha dolgok viselkednek így. A fémek, kristályok, sőt, még a kövek is képesek apró, láthatatlan deformációkra, amiket csak akkor veszünk észre, ha az anyagot nagyon erősen megterheljük. És ha nem vigyázunk, a rugalmasság hirtelen véget ér. Ekkor jön a törés, a repedés, a meghibásodás. A rugalmasságtan, amit Landau és Lifshitz legendás módon dolgoztak fel, arról szól, hogy miként lehet leírni ezeket a deformációkat. Hogy lehet matematikai nyelvre fordítani azt, hogy egy tárgy meggörbül, összenyomódik, meghosszabbodik. Hogy lehet kiszámítani, hol fog eltörni egy gerenda, vagy hogyan viselkedik egy híd a szélben. A rugalmasságtan egy mély, gyönyörű világ. A fizikán belül ez az a terület, ahol a matematika szinte tapinthatóvá válik. Ugyanis minden test, amit látunk, amit megérintünk, amit használunk, a szék, amin ülsz, az út, amin jársz, a telefon, amin hallgatsz, mind alá van vetve ezeknek az elméleteknek. És most jön a meglepetés. A rugalmasságtan nem csak a technikáról szól, hanem a természet intelligenciájáról. Gondolj csak arra, hogyan viselkedik egy fa a szélben. Hajlik, de nem törik. Vagy egy madár szárnya, ahogy rezeg repülés közben. Ezek mögött mind ott rejlik egyfajta optimalizált rugalmasság. Egy láthatatlan szabályrendszer, amelyben minden forma, minden alakzat, minden hajlás értelmezhető egyetlen közös nyelven. A deformációk és belső feszültségek nyelvén. És itt kezdődik a tudományos kaland, megérteni, hogyan hajlik a világ, de nem törik. Hogyan őrzi meg egy test az identitását még akkor is, amikor eltorzítják. Hogyan válik a mechanika filozófiává. Szóval, ha valaha is elgondolkodtál azon, hogyan tudja elbírni magát egy torony, hogyan képes egy híd a hajlás után visszanyerni az egyenesét, vagy miért nem csavarodik bele a telefonod a zsebedbe, akkor már kérdeztél olyat, amire a rugalmasságtan válaszol. És most közösen fogunk belemenni ebbe a lenyűgöző világba. Készen állsz arra, hogy új szemmel nézz a tárgyakra? Mert amit eddig egyszerű formának láttál, az valójában történeteket mesél a belső erőkről, és arról, milyen csodálatos dolog, hogy az anyag hajlik, de ellenáll. Hogyan érzékeli egy anyag, hogy hajlik vagy nyúlik? Ahhoz, hogy megértsük a rugalmasság tudományos működését, először el kell képzelnünk, milyen az, amikor egy test nem egyszerűen elmozdul, hanem mikroszkopikus pontjai máshova kerülnek. Nem csak a teljes test helyzete változik, hanem benne minden kis rész máshova csúszik, hajlik, vagy épp nyúlik. De hogyan tudjuk ezt leírni? A válasz a deformáció matematikája. Ne aggódj, nem lesz száraz képletözön, csak néhány világos gondolat,
ami mögött viszont zseniális mélység rejlik. Képzelj el egy gumilabdát, amire rajzoltál egy rácsot. Amikor megnyomod a labdát, a rács torzul. A négyzetek elnyúlnak, a vonalak meghajlanak. Ha mindegyik pontot tudnánk követni, látnánk, hogy hová került, és mekkora utat tett meg. Ezt nevezzük elmozdulásvektornak. Ez megmondja, az eredeti helyéről egy pont mennyit és merre mozdult el a deformáció hatására. Jelölése U. Ez a vektor minden térbeli ponthoz hozzárendel egy új irányt és távolságot, vagyis egyfajta emlékeztetőt arról, hova került a pont. De van itt egy fontos csavar. Az elmozdulás önmagában nem mondja meg, hogy a test torzult-e vagy sem. Ha például az egész test egyszerűen elcsúszott egy irányba, akkor minden pont elmozdulása ugyanaz, de semmilyen feszültség nem keletkezik. Mint amikor egy fiókot kihúzol, a tartalma együtt mozog vele, de nem torzul. A valódi deformáció ott kezdődik, amikor a test különböző részei különbözőképpen mozdulnak el. Egyik pont jobbra megy, a másik kicsit feljebb, a harmadik megcsavarodik, és ekkor már belső feszültségek is létrejönnek. Na, ennek a leírására szolgál a nyúlási tenzor, más néven a strain tenzor. Ez a bonyolult név valójában egy nagyon okos rendszer. Olyan, mint egy térkép, ami minden irányban megmondja, hogyan változik a hosszúság, a szög, vagy épp a térfogat. Matematikailag egy mátrixként képzeld el. Olyan, mint egy táblázat, amiben nem csak számok vannak, hanem jelentések. Nyúlás, csavarodás, hajlás. A nyúlási tenzor megmutatja például, hogy ha van két pont egymás mellett a testen belül, akkor a köztük lévő távolság mennyivel nőtt vagy csökkent. Megmondja, hogy mennyit változott a térfogat, mekkora lett az oldalirányú torzulás, és melyik irányban van a legnagyobb feszülés. Olyan ez, mint amikor megpróbálod kideríteni, hogy egy szőnyeg ráncolódott, elcsúszott, vagy épp megnyúlt. Csak itt ezt 3 dimenzióban, matematikailag pontosan tesszük. De akkor mit jelent az, hogy egy test érzékeli, hogy hajlik vagy nyúlik? Azt jelenti, hogy a test minden kis része másképp mozdul el. És ez a különbség, ez a relatív változás az, amit a nyúlási tenzor megragad. Ő érzékeli a deformációt, nem az abszolút mozgást, hanem a különbségeket. És mivel a rugalmasság mindig ezekre a különbségekre reagál, hiszen az anyag nem azt érzi, hogy egészében elcsúszott, hanem hogy belül feszül, ezért a nyúlási tenzor válik az egyik legalapvetőbb fogalommá az egész rugalmasságtanban. Ez mondja meg, mekkora az elmozdulás az egyik pont és a másik között. És ez az, amit a belső erők, a feszültségek végül vissza akarnak állítani. Ha tehát megnéznél egy testet mikroszkóppal és látnád, hogyan torzulnak el egymáshoz képest a kis részecskék, akkor gyakorlatilag a nyúlási tenzort szemlélnéd. És ha ki tudnád számítani ezeket az apró változásokat, már is képes lennél megjósolni, hol feszül meg az anyag, hol hajlik, hol repedhet el. Ez a rugalmasságtan lényege, hogy a forma, bármilyen bonyolult legyen is, visszavezethető egyszerű, jól érthető szabályokra. Hogy minden hajlás mögött ott van egy változás, és minden változás mögött ott van a matematika. De ez a matematika nem hideg és rideg, hanem pont olyan, mint a világ, amit leír, rugalmas. És ez az, ami igazán szép benne. Mi az a belső erő, ami visszaránt mindent a helyére? Amikor egy testet meghajlítasz, összenyomsz vagy kinyújtasz. Az nem marad így csak úgy, véletlenszerűen. Valami benne ellenáll. Valami megpróbálja visszanyerni az eredeti állapotot. Ez a valami nem varázslat, hanem nagyon is valóságos fizikai jelenség. A belső feszültség, vagy tudományosabban a feszültségi tenzor. Na de mi az, hogy feszültség egy test belsejében?
Nem az, amit egy vizsga előtt érzünk. Ez nem pszichológia, hanem fizika, bár néha hasonlóan viselkedik. Amikor a testet deformáljuk, a belső részecskék egymásra ható erői eltolódnak az egyensúlyból. A részecskék közti kis rugószerű kötések, molekuláris kölcsönhatások meghúzódnak vagy meglazulnak, és ezek az eltolódott belső erők próbálják visszarendezni a testet eredeti formájába. Ez a visszarántó mechanizmus a feszültség lényege. A rugalmasságtan ezt sem hagyja a véletlenre. Pontosan leírja, hogy ezek az erők milyen irányba hatnak, milyen nagysággal és hogyan oszlanak el a test belsejében. Itt jön be a feszültségi tenzor, a rugalmasság másik nagy hőse, a nyúlási tenzor párja. Míg a nyúlási tenzor azt mondja meg, hogy mekkora lett a változás, addig a feszültségi tenzor azt válaszolja, mekkora az erő, ami emiatt kialakult. Képzeld el a következőt. Egy almát ketté akarsz törni kézzel. Ahogy nyomod, az almában erővonalak jelennek meg. Az ujjaid alatt a héj próbál ellenállni, míg belül feszültségek keletkeznek. Ezek a feszültségek azt próbálják megakadályozni, hogy az alma szétnyíljon. És ha eléggé nyomod, egy ponton ezek az ellenálló feszültségek feladják, és az alma kettéasad. De addig minden kis felület az almán belül úgy viselkedik, mintha egy vékony, láthatatlan kéz tartaná össze. Ez a kéz, ezek az erők nem mások, mint a feszültségi tenzor komponensei. Ők az anyag belső válaszai arra, hogy deformáljuk. A feszültségi tenzor megmondja, hogy egy adott felület darabkára a testben milyen irányú és nagyságú belső erő van. Van benne normális komponens, az, ami merőleges az adott felületre, tehát nyom vagy húz. És van nyíró komponens is, az, ami eltolni próbálja a felületet, oldalirányban csúsztatva. Ezek együtt alkotják a teljes feszültségi képet. És most kapaszkodj meg! A feszültség nem egy szám, nem is egy háromdimenziós nyíl, hanem egy mátrix. Egy 9 elemből álló 3x3 tagú tenzor, ugyanúgy, mint a nyúlási tenzor. Csak hogy itt az elemek nem elmozdulásokat, hanem erőket jelentenek. Azt, hogy az X, Y és Z tengely mentén milyen feszültség hat a test X, Y és Z irányú keresztmetszetein. Itt jön egy gyönyörű szimmetria, ha a test nem forog önmagában. Akkor ez a feszültségi tenzor szimmetrikus. Azaz a jobbra ható erő épp akkora, mint a balra ható. Ez nem csak matematikai kényelem, hanem fizikai szükségszerűség. Ha nem így lenne, a test önmagában elkezdene pörögni, mint egy ördögi balettáncos, és az valahogy nem lenne stabil szerkezet egy ház esetében. De a rugalmasságtan még tovább megy. Azt is elmondja, hogyan kapcsolódik a feszültségi tenzor a külső világ erőihez. Ha például ráraksz egy követ egy gerendára, akkor annak súlya, vagyis a gravitációs erő nem egy pontban hat, hanem az egész test belsejében osztik el. A rugalmasságtan törvényei megmutatják, hogy hogyan, milyen egyenletekkel lehet kiszámítani az egyensúlyt. Ez az úgynevezett egyenlőség egyenlete, ami biztosítja, hogy minden pontban az összes erő kiegyenlítse egymást. És ha ez nem lenne elég, akkor képzeld el azt is, a rugalmasságtan azt is tudja, milyen alakúak ezek az erőterek, hogyan hajlanak, torzulnak, vagy éppen sűrűsödnek. Sőt, azt is, hogy hol lesz a legnagyobb feszültség, tehát hol lehet majd repedés, törés vagy meghibásodás. A rugalmasság világában tehát a test nem csupán egy passzív dolog, amit nyomogatunk, hanem egy aktív résztvevő, ami minden kis erőre reagál, belső válaszokat ad, és a maga sajátos módján kommunikál a világgal. És ezt a kommunikációt, a belső feszültségeket tudja feltérképezni a feszültségi tenzor. Ez a tenzor az, ami visszarántja a testet. Ez az, ami nem engedi, hogy a világ szétessen.
Láthatatlan, de létező. Erős, de elegáns. És ahogy a rugalmas test hajlik, de nem törik, úgy hajlik ez a tudás is. Befogad, formál, és visszavezet minket ahhoz, amit talán már gyerekkorunk óta sejtettünk, hogy az anyag nem csak jelen van a világban, hanem válaszol is rá. Mi történik, ha összenyomunk egy szivacsot, és mi, ha egy acélrudat? A hétköznapokban mindenki találkozott már a rugalmasság valamilyen formájával. Összenyomunk egy szivacsot, elhajlítunk egy fakanalat, vagy éppen megpróbálunk visszanyújtani egy megcsavarodott szemüvegszárat. De vajon hogyan viselkedik az anyag pontosan? Mikor kezd el ellenállni, és mi határozza meg, hogy mennyire? Itt jön be a fizika egyik leghíresebb törvénye, Hooke törvénye. Hooke, azaz Hooke nem kevesebbet állított, mint hogy a megnyúlás arányos a ráható erővel. Magyarán, ha kétszer akkora erővel húzod, kétszer akkorát nyúlik. Egészen addig, amíg el nem szakítod. Ez a rugalmasság legegyszerűbb modellje, és ahogy az lenni szokott, a legegyszerűbb dolgokból lesznek a legszebb egyenletek. De ahhoz, hogy ezt a törvényt valóban alkalmazni tudjuk, tudnunk kell, mennyire hajlamos egy anyag megváltoztatni az alakját, ha erő éri. Ez a hajlam nem karakterhiba, hanem fizikai tulajdonság, és ezt a tulajdonságot moduluszokkal mérjük. Kezdjük a legismertebbel, a Young modulus, magyarul rugalmassági modulus. Ez megmondja, hogy egy anyag mennyire nyúlik meg, ha egyenes irányban húzzuk vagy nyomjuk. A szivacs kísértéket kap, mert könnyen összenyomható. Az acél viszont hatalmas értékkel bír, mert alig nyúlik. A modulus valójában az anyag merevségének mértéke. Van aztán a nyírási modulus, más néven merevségi modulus, amely azt mondja meg, mennyire hajlandó az anyag elcsúszni saját rétegeiben. Olyan ez, mint amikor egy pakli kártyát oldalra tolsz. Ha könnyen csúszik, kicsi a modulus, ha nehezen, nagy. És ott van a térfogati modulus, amit kompressziós modulusnak is nevezünk. Ez azt mutatja meg, hogy egy test mennyire áll ellen a tömörítésnek, azaz mennyire nehéz összenyomni. Ha például a levegőt nyomod össze, kis erő is sokat változtat a térfogatán. Kis modulus. A víz viszont már sokkal ellenállóbb, és egy darab acélt pedig szinte lehetetlen összenyomni. Ezért a térfogati modulusza óriási. És akkor jön a bónus. Poisson tényező. Ez egy igazi rejtett hős. Azt mondja meg, hogy amikor egy testet megnyújtunk egy irányban, akkor mennyit keskenyedik merőlegesen arra. Képzeld el, hogy húzol egy rágógumit. Nem csak hosszabb lesz, hanem vékonyabb is. Poisson hatása. A keresztirányú összehúzódás mértéke. Na és hogyan függ össze mindez Hooke törvényével? A válasz gyönyörűen elegáns. A feszültségi tenzor, ami az erőket leírja, és a nyúlási tenzor, ami a változásokat írja le, között lineáris kapcsolat van. Vagyis a feszültségek arányosan függnek a nyúlásoktól, és a szorzó tényezők ebben a kapcsolatban azok a bizonyos modulusok. Young, nyírási, térfogati és Poisson tényező. Ezek együtt adják meg, hogyan reagál az anyag bármilyen erőre. Ha tehát van egy adott testünk, mondjuk egy fémrúd, és tudjuk róla, hogy mennyi a Young modulusa, meg a Poisson tényezője, akkor minden egyes pontjában ki tudjuk számolni, hogy egy adott húzó vagy nyomóerő milyen deformációt okoz. Ez a mérnöki álom, előre tudni, mi fog történni. És ez nem csak elmélet. Ezzel számolnak az építészek, amikor hidat terveznek. Ezzel modellezik a repülőgépek szárnyainak hajlását. Ezzel vizsgálják az emberi csontváz terhelhetőségét, mert Hooke törvénye nem egy régi tantermi dísz, hanem az anyagvilágának alaptörvénye. Persze minden törvénynek van határa. Hooke törvénye csak kis deformációkra igaz, olyanokra, ahol a változások még nem mennek túl a rugalmasság határán.
Amint az anyag kezd visszafordíthatatlanul viselkedni, megfolyik, összeroskad, eltörik, ott már más törvények veszik át a szót. De addig Hook a király. Ő mondja meg, mennyit nyúlik a szivacs, mennyit görbül a gerenda, és mennyi esélye van egy űrhajónak arra, hogy kibírja a fellövés rázkódását. És hogy miért éri meg megtanulni őt? Mert rajta keresztül az anyagok elkezdenek beszélni hozzánk. És ha értjük a nyelvüket, akkor formálhatjuk őket. Sőt, alkothatunk is belőlük valami nagyszerűt. Miért nem omlik össze a tested csak a gravitációtól? Nézd magadra egy pillanatra. Állsz. Ülsz vagy fekszel. Mindegy, a testedre hat a gravitáció. Minden porcikádat lefelé húzza a föld. Mégsem csuplasz össze, mint egy rosszul megpakolt sátor. Vajon mi tart meg? A válasz a rugalmasság, és a mögötte működő finom erőegyensúly, amit a rugalmasságtan csodálatos pontossággal ír le. A testek, akár élők, akár élettelenek, folyamatosan egyensúlyt tartanak fenn a rájuk ható erők között. Ha ez az egyensúly megbomlik, akkor elindul a torzulás, az omlás, a repedés. De ha minden egyensúlyban marad, akkor a rendszer stabil. Legyen szó egy szoborról, egy felhőkarcolóról, vagy épp rólad. A rugalmasságtan egyik központi fogalma itt lép be igazán, az egyensúlyi egyenlet. Ez nem egy költői fordulat, hanem egy konkrét fizikai törvény. Azt mondja ki, hogy minden egyes kis térfogatelemnek egy szilárd testben önmagában is egyensúlyban kell lennie. Azaz a ráható összes erő eredője nulla. És ezek között az erők között ott van a test saját tömege is, vagyis a gravitáció. Képzeld el, hogy egy épületben állsz. A fejed súlya nyomja a nyakadat, a nyakad a hátadat, és így tovább. Egészen a talpadig. Minden réteg megtartja a fölötte levőt. De ezt csak úgy tudja megtenni, ha az anyag belsejében fellépnek belső feszültségek, a már emlegetett feszültségi tenzor komponensei, amelyek ellensúlyozzák a lefelé húzó gravitációs terhet. Na de mit jelent ez a valóságban? Vegyünk egy konkrét példát, egy henger alakú oszlopot. Ha ezt függőlegesen állítjuk és magára hagyjuk, akkor az alsó része jobban meg van nyomva, mint a felső, hiszen több anyag súlya nehezedik rá. A feszültségek tehát nem egyformák, hanem függnek attól, milyen mélyen vagyunk a testben. Ez az úgynevezett hidrosztatikus feszültségeloszlás. A Landau-Lifshitz-féle rugalmasságtan ezt gyönyörű képletekkel írja le. Például kimondja, hogy a test minden pontjában a feszültségi tenzor divergenciája, azaz az erők térbeli szétáramlása pontosan ki kell, hogy egyenlítse a gravitációból származó erőt. Vagyis a gravitáció nem csak kívülről terheli a testet, a test belülről válaszol rá, kiegyenlítő feszültségek létrehozásával. Ez a fizikai egyensúly nem csupán statikus dolgoknál fontos. Gondolj bele, a tested is így működik. A csontjaid belső feszültségeloszlása úgy alakul ki, hogy ellenálljon a saját súlyodnak, és közben még mozogni is képes legyél. Ez nem kis teljesítmény. És mi történik akkor, ha nem csak a gravitáció, hanem más erő is hat egy testre? Például egy szélerősség egy hídra, vagy a rakomán súlya egy hajótestre. A válasz, ugyanezek az elvek működnek. A rugalmasságtan egyensúlyi törvényeit egyszerűen kiegészítjük az új erőkkel, és megnézzük, milyen feszültségek keletkeznek. És itt jön be a gyakorlatias zsenialitás. Ezekből a feszültségekből meg tudjuk mondani, hol fog egy szerkezet legjobban megfeszülni. Hol lehet veszélyes a repedés, és hogyan kell megerősíteni a kritikus pontokat. Ez a tudás nem luxus, hanem szó szerint életmentő. Amikor egy repülőgép törzsét tervezik, vagy egy felhőkarcoló alapját számolják, ezeket az egyensúlyi törvényeket alkalmazzák. És ha hibáznak, akár csak millimétereket, az egész szerkezet instabilá válhat. Végül ne felejtsük el azt sem,
hogy a rugalmasságtan nem csak megmondja, mi történik, hanem azt is, hogy mennyire. Pontos képletekkel adja meg, mekkora lesz az elmozdulás, mekkora a feszültség, mekkora a térfogatváltozás. Így egy testet nem csak látunk, hanem meg is értünk. Olyan, mintha belelátnánk az anyag testébe, és érzékelnénk, hol tartja vissza önmagát a széthullástól. A gravitáció tehát nem ellenség, hanem a rugalmasság próbája. És ha az anyag jól válaszol, az egyensúly fennmarad. Ezért nem omlik össze sem a tested, sem a világ, mert minden pontjában ott dolgozik a fizika láthatatlan egyensúlya. És ez az, ami végső soron megtart bennünket, kívül és belül. Mi történik egy testtel, ha nem csak nyúlik, de melegszik is? Képzeld el, hogy egy acélrudat leteszel az asztalra. Megnyomod, kicsit deformálódik. Felmelegíted, megnyúlik. Most nyomod és melegíted egyszerre. Na ez már igazi kihívás. A test ilyenkor ugyanis nem csak az erőkre, hanem a hőmérséklet változásra is reagál. Itt lép színre a rugalmasságtan egyik legizgalmasabb területe, a termikus deformációk világa. De előbb egy kis józanész. Minden anyag, legyen fén, műanyag vagy kő, kitágul, ha melegszik, és összehúzódik. Ha hűl. Ezt nevezzük hőtágulásnak. A fémsínek a nyári hőségben hosszabbak lesznek, télen pedig összemennek. A vasút mérnökei pontosan számolnak ezzel. Ugyanezt történik egy híd acél szerkezetével, egy üvegtáblával vagy a fogtöméseiddel is. A változás sokszor alig mérhető, de ha figyelmen kívül hagyjuk, az katasztrofális következményekkel járhat. A rugalmasságtan ezt is beemeli a képletek közé. A hőtágulás nem különálló jelenség, hanem szervesen kapcsolódik a nyúlási és feszültségi tenzorhoz. Amikor egy testet felmelegítünk, a részecskéi energikusabban rezegnek, nagyobb helyre van szükségük, így az anyag kitágul. Ez a térfogatnövekedés pedig önmagában is egyfajta deformáció, méghozzá belső erőhatás nélkül. És itt jön a kulcsgondolat. Ha egy test szabadon melegszik, akkor nincsenek benne belső feszültségek. De ha valami akadályozza a tágulását, például egy fal, egy csavar, egy illesztés, akkor a test feszültté válik. Olyan ez, mintha valaki meg akarna nyújtózni, de nem fér el a helyiségben. Ilyenkor a hőmérsékletváltozás belső erőket generál, méghozzá anélkül, hogy bárki kívülről megnyomta volna. A hőtágulás mértékét egy alfabetűvel jelöljük. Ez a hőtágulási együttható. Ez megmondja, hogy egy adott hőmérsékletváltozás mekkora hossz, illetve térfogatváltozást okoz. Például egy tipikus acélnál ez az érték nagyjából 0,00012 per Celsius fok. Tehát 1 méteres acélrúd egy 100 Celsius fokos melegítés után körülbelül 1 mm-rel lesz hosszabb. Nem sok, igaz? De ha egy repülőgép szárnyáról vagy egy atomreaktor belső csövéről van szó, ez a milliméter élet-halál kérdés lehet. A Landau-Lifshitz féle elmélet szépen beleszövi ezt a jelenséget a feszültségi egyenletekbe. A hőtágulás itt úgy jelenik meg, mint egy kiegészítő deformáció. Olyan, mintha az anyag magától nyúlna meg, még külső erő nélkül is. Ezért, ha a testet úgy fogjuk meg, hogy nem engedjük tágulni, akkor ezek az belső deformációk feszültségeket generálnak. Méghozzá pontosan kiszámítható módon. És itt jön a következő izgalmas kérdés. Mi a különbség egy izoterm és egy adiabatikus deformáció között? Az izoterm azt jelenti, állandó hőmérsékleten történik a deformáció. Ilyenkor a test folyamatosan hőt cserél a környezetével. Például lassan nyújtjuk meg egy rudat szobahőmérsékleten. Ez a legegyszerűbb eset, és a modulusokat, a Young, nyírási és térfogati modulusokat az adott hőmérsékletre vonatkoztatjuk. De ha a deformáció gyors, például egy kalapács üt egy fémtuskóra,
akkor a test nem tud hőt leadni vagy felvenni. Ilyenkor adiabatikus deformációról beszélünk, azaz a test belsejében a hő megmarad, és az anyag hőmérséklete is változik a nyúlás hatására. Ez a belső hőmérsékletemelkedés módosítja a rugalmasági modulusokat, és a rendszer keményebben reagál. Olyan ez, mint amikor dühösen feszíted meg az izmaidat, gyorsabban és erősebben válaszolnak. Matematikailag az a különbség, hogy a térfogati modulus, a test összenyomhatóságának mértéke adiabatikus esetben nagyobb, mint izoterm esetben. Azaz hirtelen terhelésnél az anyag merevebbnek tűnik, és ez bizony befolyásolja az egyensúlyi egyenleteket, a feszültségeloszlást és a torzulás mértékét is. Hogy miért fontos ez? Gondolj bele, ha egy rakéta indításakor a szerkezet néhány ezred másodperc alatt felmelegszik, megnyúlik és még vibrál is, akkor az ott fellépő deformációk adiabatikusak. Ezeket nem lehet elnagyolni, és az ilyen hőmechanikai reakciókat a rugalmasságtan tanítja meg előrejelezni. A végső tanulság, az anyag nem csak az erőre, hanem a hőre is válaszol. És ha ez a két hatás egyszerre jelentkezik, mint az élet legtöbb területén, akkor nekünk is komplexen kell gondolkodnunk. Nem elég a hőmérőt nézni, nem elég a nyomásmérőt figyelni, együtt kell értelmezni őket. A rugalmasságtan ebben segít, mert végső soron a melegedő test nem csak melegszik, hanem tágul, feszül, torzul, és ha nem figyelünk, előbb-utóbb eltörik. De ha figyelünk, és értjük, mit mond a fizika, akkor megelőzhetjük a repedést. És az anyag újra és újra bizonyíthatja, hogy rugalmas és csodálatos. Hogyan határozzuk meg, mi történik a test belsejében? Képzelj el egy épületet, egy hidat, vagy akár egy egyszerű fémrudat, amit meghajlítasz. A felszínen még látjuk, mi történik. Egy kis horpadás, egy ív, egy enyhe csavarodás. De mi van belül? Ott, ahol semmilyen kamera vagy szenzor nem lát. Honnan tudhatjuk, hogyan viselkedik ott az anyag? Ez az a pont, ahol a rugalmasságtan valóban a mélyére megy a dolgoknak. Szó szerint. A belső erők és elmozdulások megértéséhez matematikai eszközökre van szükség. De ne ijedj meg! Most mindent elmagyarázok képletek nélkül, közérthetően, mintha egy jó tanár magyarázná az iskolapadban ülve. A testek belsejében az anyag nem csak úgy passzívan tűri az erőhatásokat, aktívan válaszol rájuk. Ez a válasz elmozdulásként jelentkezik. Az anyag minden kis darabkája kicsit más irányba mozdul el, ha erő éri. Ezek az apró elmozdulások viszont nem történnek össze-vissza. Van közöttük kapcsolat, egyfajta logika, amit az úgynevezett összefüggési törvények írnak le. Ez a törvény tulajdonképpen azt mondja ki, hogy ha egy pont elmozdul, akkor a körülötte levő pontok is hasonló módon mozdulnak el. Különben az anyag elszakadna. Olyan ez, mint amikor egy gumilabdát benyomsz az ujjaddal. Nem csak ott történik változás, ahol megnyomtad, hanem körülötte is. A közeli részek is alkalmazkodnak. A másik fontos dolog, amit tudnunk kell, hogyan hatnak egymásra ezek az elmozdulások és a feszültségek. Vagyis, ha az anyagot megnyomom vagy meghajlítom, mennyire akar visszatérni az eredeti állapotába. Ezt írja le a rugalmassági törvény, amely megmutatja, hogyan fordítja le a test az erőket belső feszültségekké és elmozdulásokká. Képzeld el úgy, mintha az anyagban minden kis részecske egy rugó lenne, ami próbál visszahúzni, vagy épp tovább tolni. Attól függően milyen irányban nyomtuk meg, vagy húztuk meg. A rugalmasságtan éppen ezeket a rugókat próbálja modellezni. Nem egyesével, hanem egy hatalmas közös rendszeren belül. Olyan ez, mint egy gigantikus szimfónia,
ahol minden hangjegy egy apró részecske válasza az őt ért hatásra. A gyakorlati mérnöki számításokban ezeket az elveket használjuk, amikor meg akarjuk mondani például, hogy egy épület vajon el fog-e dőlni egy földrengésben, vagy hogy egy repülőgép szárnya mekkora terhelést bír ki hajlítás közben. Mindezt úgy, hogy előre kiszámoljuk a test viselkedését, anélkül, hogy szétfűrészelnénk és belenéznénk. És talán ez az igazi varázslat a rugalmasságtanban. Meg tudjuk mondani, mi történik bent, anélkül, hogy belenéznénk. Mert a fizika, ha jól értjük, úgy működik, mint egy láthatatlan térkép, ami felfedi az anyag belső világát. És ez a térkép nem csak szép, hanem pontos is. Talán nem látjuk a feszültséget szabad szemmel, de a számításainkkal olyan biztos képet kapunk róla, mintha tényleg ott lennénk belül, és éreznénk a húzást, a nyomást, az erők táncát. Ez az, amiért a rugalmasságtan nem csak hasznos, hanem lenyűgöző is. Mert megtanít arra, hogyan értsük meg a láthatatlant, pusztán gondolkodással, méréssel és egy kis bátorsággal. És ez nem kis dolog, igaz? Mi köze mindennek a valós élethez? Amikor a rugalmasságtan szigorú képleteiről beszélünk, tenzorokról, modulusokról, deriváltakról, könnyű azt gondolni, hogy ez az egész csak elméleti játék. De ha egy pillanatra körbenézel magad körül, rájössz, hogy ez a tudomány nem csak élő, hanem szó szerint tartja a világot. A széktől, amin ülsz, a házon át, amely megvéd az esőtől, egészen a telefonig, amiről ezt hallgatod, minden tárgy, amit ember készített, valamilyen módon a rugalmasságtan törvényeire támaszkodik. Vegyük például a hidakat. Ha rosszul számolják ki az elhajlást, a szélre vagy a járművek súlyára adott választ, az egész szerkezet belenghet, megrepedhet, sőt összeomolhat. A leghíresebb példa erre a Tacoma híd, amely a 40-es években saját rezonanciájának áldozatává vált, és ezt szó szerint a rugalmasságtan törvényeinek figyelmen kívül hagyása okozta. A híd úgy énekelt, hogy végül darabokra szakadt. Vagy gondolj az építészetre. Egy felhőkarcoló nem csak a saját súlyát viseli el, hanem az oldalirányú szélterhelést, a földrengések mozgását, sőt a hőtágulás miatti nyúlásokat is. Ha a szerkezet nem képes ezeket rugalmasan kezelni, akkor vagy túl merev lesz és bereped, vagy túl puha és beleng. A tökéletes egyensúlyhoz pontos ismeret kell arról, hogyan viselkedik az anyag minden irányban, minden terhelés alatt. És ez a tudás újra csak a rugalmasságtanból jön. Aztán ott vannak a járművek, egy autó lengéscsillapítója, egy repülőgép szárnya, egy űrszonda burkolata, mind úgy van tervezve, hogy ellenálljon az erőknek, amiket az út, a levegő vagy az űr okoz. És mivel ezek az erők gyakran gyorsan változnak, gyorsítás, fékezés, turbulencia, vibráció, a testek reakciói is időfüggővé válnak. Ez már a dinamikus rugalmasságtan világa, ahol a deformációk nem csak nagyságot, hanem sebességet és irányt is jelentenek. És mit gondolsz, mi történik az emberi testben? A csontvázod nem statikus szerkezet. Minden lépésednél elhajlik, minden súlyponteltolásnál átrendezi az erővonalakat. Egy csípőprotézis vagy gerincimplantátum tervezésénél épp úgy alkalmazni kell a rugalmasságtan szabályait, mint egy híd építésénél. Sőt, még pontosabban, hiszen itt egy élő, mozgó testhez kell alkalmazkodni. Nem csoda, hogy az orvosi mérnöki tudomány is tele van fizikusokkal. De nem kell nagyban gondolkodni. A mobiltelefonod burkolatának tervezésénél is számítanak arra, mennyit hajlik el zsebretételkor. Ha túlságosan rugalmas, meghajlik a kijelző. Ha túl merev, egy ütésnél repedhet. A mikrofonban a membrán úgy rezeg, ahogy a rugalmassága engedi. A hangszóró sem működik máshogy. A fizika itt szó szerint hallhatóvá válik. És ha már hang,
A hanghullámok sem mások, mint rugalmassági rezgések. A levegő, a fal, sőt a testünk is olyan közeg, amelyben a nyomásváltozások hullámként terjednek. A hangsebességet is a közeg rugalmassága és sűrűsége határozza meg, vagyis a hang maga is a rugalmasságtan nyelvén szól. A sportvilágában, amikor egy atléta fut, ugrik, ütközik, a talp, az izületek, a cipőtalp, a talaj mind egy rugalmassági rendszer részei. Egy jól tervezett futócipő pontosan úgy deformálódik, hogy elnyelje a becsapódást, visszaadja az energiát. Aki megérti a rugalmasságot, az nem csak gyorsabb lesz, de hosszabb életű is lehet. És igen, még a földrengések fizikája is ide tartozik. A földkéreg rugalmas anyagként viselkedik, legalábbis egy bizonyos határig. Amikor két földlemez összenyomódik, belső feszültségek halmozódnak fel. Ha ezek elérnek egy kritikus értéket, a feszültség hirtelen felszabadul. Ez a rengés. A töréspontokat, a felszíni mozgásokat, a hullámterjedést mind rugalmasságtani elvekkel számítják. A végső kérdés tehát nem az, hogy mihez van köze a rugalmasságtannak, hanem inkább az, hogy van-e bármi, amihez nincs. Mert ahol forma van, ott anyag is van, és ahol anyag van, ott deformáció lehet. És ahol deformáció van, ott törvények érvényesülnek. Törvények, amelyeket megérthetünk, kiszámíthatunk, sőt, alakíthatunk is. A rugalmasságtan nem elméleti luxus, hanem az anyagvilág alaptörvénykönyve. Egy láthatatlan kottája annak, hogyan mozog, hajlik, feszül, csillapodik és visszatér minden, ami testből van. És ha ezt a nyelvet beszéljük, akkor nem csak jobban építünk, hanem jobban is értjük a világot, amelyben élünk. Mert végső soron a világ nem csak erőből áll, hanem azokból a finom, rugalmas válaszokból is, amelyek az erőkre születnek. És ezek a válaszok akár egy szivacsban, akár egy csillagban mindig ugyanazt suttogják. Itt vagyok, ellenállok, de hajolok, hogy ne törjek el. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben a kis utazásban a rugalmasságtan világába. Remélem, sikerült úgy beszélnem róla, hogy ne csak képletek és görbült vonalak jussanak eszedbe róla, hanem az is, hogy mennyi minden tart össze minket, szó szerint. Ha bármi kérdésed van, vagy szívesen elmondanád, mit gondolsz erről az egészről, írd meg kommentben. Mindig öröm olvasni a gondolataitokat, és nagyon szívesen válaszolok is rájuk. Ha szeretnél a NetTanár csatorna működését támogatni, nézz rá a csatornatagság lehetőségére is, így exkluzív tartalmakhoz is hozzáférhetsz, és még több hasonló anyag elkészítésében segíthetsz. Ha tetszett, amit hallottál, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg azt a kis harangikont is, hogy ne maradj le a következő epizódról. És persze nézz körül a korábbi videók között is. Biztos vagyok benne, hogy találsz olyat, ami felkelti az érdeklődésed. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. NetTanar. Stay curious and discover the wonders of the world.